dreams that you dream of, dreams really do come true. Someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the ring. 38. Még mindig valaki hiányzik. Szerintem még valamelyik lenti szoba. Most én megyek. No. Még Erika lent van, rögtön jön, de addig üdvözlök mindenkit a Korvuszka 2009 Szilagrász táborban. Látom, hogy vannak ismerősök, két erőről vannak önök is, akik még nem voltak itt. Úgyhogy reméljük, hogy majd mindenki jól fogja érezni magát. Az első teendőm az, hogy kicsit elmondjam, főleg azoknak, akik még nem voltak itt soha, de ugye vannak pár, akik már jártak itt, és azokra is ráfér, ugye, hogy elmondjam a játékszabályokat, hogy tudják, hogy miről van szó. Na most, az első dolog, ami első és legfontosabb dolog az, hogy a buszon ugye láttátok, biztos láttátok, hogy a szülőitek van, amit aláírtátok nekik már papír. Akkor először a vezetők, meg kétfajta vezetők van. Először a teljes jogú vezetők, Tóth Erika. Veres Péter. Ollé Hajnalka. Ollé Majka. Pádik Zoli, itt lesz. Veres Tamás. És Svanga Tamás. Ő még este fog jönni, egy másik még holnap, úgyhogy erősítést szerzünk. Őket majd akkor megjönnek, és ezt még egy végigvezető, aki nem lesz itt végig. Úgyhogy már nem lesz olyan nagy a túlerő. És ezen kívül van még két félvezetőnk, akik még azért nem teljes jogú vezetők, mert már ilyen... Meg van egy nővérkénk. Jó, hát majd teljesen. De olyan szomorú. Tehát van két félvezetőnk, akik ugye akik még csak azért nem vezetők, mert nem töltötték be a 18. életévüket, de azért nem szabad rakni az asztalra, tehát nekik ugyanúgy szófogalással tartoztok, mint nekünk. Rendben? Hát ha ő mondta, a vezetők ugyanaz, mint a vezető mondta volna. Egyébként Perez Dávid itt a kamera előtt. Köszönjük a nővérkény, Varga Anita. Na most, ha valakinek valami baja van, lemegitek a képleteket, vagy ilyesmi, akkor rögtön nővérkénben lehet szaladni. Ezt éjszaka is fel lehet kelteni. Nem is alszik. Engem inkább meg. Tehát ha valaki rosszul van, tehát rögtön első eset, hogyha valaki hányinket, fejfájás, bármi probléma van, mert ki fogom menni minden erősen napütésre, kapnak egy kis napfulást. Veszették valami viakolyóként, akármi valami probléma. Szóval nem tudom, hogy azt jelenti nincs itt, de kicsit felépülni lesz.